Sziasztok, gyerekek! Szeretettel köszöntünk benneteket az Óbudai Platán Könyvtár Ezüsthegyi Könyvtára nevében. Ezt a filmet nektek készítettük, mert ilyenkor a felnőttek decemberben semmire nem érnek rá, ami a fenyőfával, az ajándékozással vagy az ünnepi menüvel nem kapcsolatos. Most itt a lehetőség, hogy ne csak kapjatok, hanem adjatok is valamilyen ajándékot, ráadásul valamilyen finom ajándékot. Ehhez nincsen szükség sem éles késre, sem forró sütőre, csak két titkos hozzávaló kell, ez nem más, mint a két kezetek és az ünneplőbe öltöztetett szívetek. És most gyűrközzünk neki, és lássunk hozzá! Egy alapos kézmosás után készítsünk zserbógolyót. A zserbó a karácsonyi asztalok klasszikusa, nagyon finom, szükséges hozzá 10 deka daráldió, 15 deka zapkex morzsa és egy kis finom baracklekvár. Díszítéshez olvasztott csokit is használhatunk, vagy olyan újdonságot, ami egy tollnak néz ki, de ebből nem tinta jön, hanem csoki, nagyon finom. És a tálaláshoz ezeket a kis golyócskákat beletehetjük ilyen kis minyonpapírba, de enélkül is el fog fogyni, abban bizonyos vagyok. A zapkex morzsa úgy készül, hogy a kekszeket beletesszük egy morzsárba, és megtörjük. A kiugró darabokat nyugodtan be lehet kapni. Tesztelni is kell. Ha ez megvan, beöntjük, és aztán szárazon összekeverjük a daráldióval. És amikor már összekevertük, akkor jöhet a harmadik hozzávaló, a finom jó baracklekvár. Ezt óvatosan adagoljuk, mert elég nedves ez a hozzávaló, és ha először sokat teszünk bele, akkor a golyók úgy fognak kinézni, mint az olvadt hóemberek, úgyhogy inkább több adagban keveset tegyünk bele. Ehhez még kell alaposan átkeverjük, és akkor jó, ha egy gombócba összeáll az egész. Gombócostul egy kicsit állni hagyjuk, és akkor a keksz megszívja magát, és nagyon jól formázható masszánk lesz. Körülbelül egy órát hagyjuk békén. A diós kekszmorzsánk egy órát pihent, és most megformázzuk. Beültetjük sorban ezekbe a kis papírkapszlikba, és aztán feldíszítjük őket.
Ha anya segít, akkor olvasztott csokit is csorgathatunk rá, de ha ezt egyedül oldjuk meg, akkor ezekkel a csoki tollakkal remekelhetünk. Próbáljunk ki egy másikat is. Az elkészült zserbógolyókból kínáljunk végig mindenkit. Most nézzük meg, hogy hogyan tudunk nagyon szép csíkos zebrakekszeket készíteni. Ehhez 3 alapanyagra lesz szükségünk. Egy kis háztartási kekszre, tejre, ez lehet növényi tej is, hogyha azt jobban szereted, és egy kis főzés nélküli pudingporra. Emellett szükséged lesz természetesen egy tálra, egy habverőre, kiskanára és némi fóliára. Először is meg kell csinálnunk a pudingot. Én szeretem, hogyha ehhez a sütihez csoki pudingot használjuk, mert így nagyon szépen látszódnak majd a csíkok, a zebra csíkok a kekszünkben. Ehhez a pudingbor zacskójából kiöntjük egy tálba a port, és hozzáadjuk a tejet. Ez fél liter tej lesz. Így. Most pedig jön a neheze, megfogjuk a habverőt, és szépen lassan, nehogy a pudingpor az arcunkba szálljon, elkezdjük keverni. Ha már feloldódott a por, akkor keverhetünk egy kicsit gyorsabban is. A pudingunk akkor lesz jó, hogyha megkeveritek, és látjátok, hogy a habverő nyomokat hagy a pudingban, és azok úgy maradnak. Én itt szépen tekerek rajta egyet, és ő úgy marad. Ha már készen van a pudingunk, jöhet a következő lépés, úgyhogy ezt egy kicsit oldalra tesszük. Most magunk elé vesszük a fóliánkat, és ide készítünk magunk mellé már egy tál kekszet. A legszélét egy kicsit felhajtjuk, ez segíteni fog nekünk, hogy könnyebben boldoguljunk a kekszekkel. Ha felhajtottam a fóliát, én szeretek mögé tenni valamit, ez most egy alma, de lehet nálatok egy pohár, egy tál, vagy megkérhetitek a tesót, hogy tegye oda a kezét egy kicsi ideig. Ha ez megvan, megfogok egy kekszet, és kenek rá egy jó adag pudingot. Nem baj, ha sok lesz, annál finomabb. Utána megfogom a következő kekszet, és ráteszem, minthogyha csak egy szendvicset csinálnék. Ezután fogok még egy kis kanálnyi pudingot, és ezt is rákenem, ráteszek még egy kekszet. Ha ez megvan, már könnyebb lesz, hogyha nem felfele építjük a tornyunkat, hanem lefektetjük, úgyhogy ezt megfogjuk, és szépen nekitámasztjuk az almának. Most megfogom a következő kekszet, megint teszek rá egy adag pudingot, és ezt a pudingos oldalával a többi felé neki támasztom az utolsó keksznek. Mostantól ezt fogjuk ismételni. Ne aggódjatok, ha sok a puding, annál puhább lesz a keksz a végén. Nyugodtan kijöhet az oldalán, a szélén, azt később úgyis szépen elsimítjuk. Most folytassuk egy kis keksz, egy kis puding, és hozzátesszük a következőhöz. Egy kis keksz, egy kis puding, és odaillesztjük a következőhöz.
amikor odaérünk, hogy már nincsen sok a fóliából, akkor tegyünk oda még egy utolsót, az lesz a kis szerencsés vége, őt oda tesszük, és ezzel készen van az alapja a sütinek. Most már eltehetjük az almát, poharat, vagy megkérhetjük a tesót, hogy engedje el a fóliát. Most már csak be kell csomagolnunk. Még előtte, ha szeretnétek, ezt persze nem muszáj, megfoghatjuk a kanalat, és egy kicsit megsimogathatjuk a tetejét, hogy mindenhova jusson puding. Ugyanezt megcsinálhatjuk az oldalával is, mert a puding akkor jó, ha mindenhol ott van. Megcsinálom a másik oldalával is. Na most már mindenhol van puding ezen a sütin. Most szépen be fogjuk csomagolni, úgyhogy megfogjuk a fóliát, és szépen óvatosan ráhajtjuk a sütére. Ha ez megvan, megfogjuk a másik felét, és ugyanezt megcsináljuk. Nem kell tökéletesnek lennie, ez egy ilyen maszatolós süti. A szélét csak benyomjuk, mindegy is, hogy hogyan, a lényeg, hogy ne lógjon ki a keksz, se a puding. Másik oldalát is benyomkodjuk, nem kell szépnek lennie, ezt nem fogja látni se anya, se apa, se aki megeszi a sütit. Most még egy icipicit megsimogatjuk, legyen szép egyenletes a puding. Meg is fordíthatjuk, így minden oldalán egyenletesen eloszlik a puding. Most, hogy ez készen van, nincs más dolgunk, mint betenni a hűtőbe, és várni egy estét, vagy egy napot, jól beszívja a keksz a pudingot, és finom, puha legyen. Eltelt az éjszaka, most már kibonthatjuk a sütinket. Mostanra jó puha lett. Először is kibontjuk az oldalát, óvatosan, utána lehajthatjuk a fóliát. Ne aggódjatok, most maszatos lesz az egész, de hát az a legjobb. Ezt szépen kigurítjuk ide, vágódeszkára, vagy tálra, vagy amin dolgozni szeretnénk. Ezt a fóliát félre is tesszük, ezt most már ki fogjuk dobni a szemetesbe. Na és most kezdődik az izgalom. Megfogunk egy kést, ez lehet egy vajazókés is, hiszen annyira puha a sütink, hogy könnyű felvágni. A titok az, amitől zebra lesz a sütink, hogy nem egyenesen fogjuk vágni, hanem ilyen átlóban. Először is a sarkát kell levágnunk, beillesztjük a kést a negyedik keksz mögé, és megpróbáljuk egészen idáig a sarokig megvágni. Szép óvatosan, csak levágjuk. Ha ügyesek voltunk, itt már látszódni fognak a zebracsíkok. Ezt le is tehetjük, ez nem lesz olyan szép vékony, mint a többi, ezzel ki is próbálhatjuk, hogy milyen finomra sikeredett. Ezt a sütit tehát nem így vágjuk, hanem egészen ilyen ferdén. Így kezdjük el vágni. Látjátok, milyen ferde lett, de emiatt kialakulnak ezek a szép csíkok. És így fogjuk folytatni egészen végig, mindig ferdén fogunk vágni. Itt nem kell az egyenesre figyelni. A felvágott sütiket tegyük egy szép tálra, és jó étvágyat kívánunk! Az én egyik kedvenc karácsonyi édességem a marcipánizű golyó. A nevével ellentétben nem lesz hozzá szükség marcipánra, csak olyan egyszerű alapanyagokra, mint a darált háztartási keksz, a porcukor, a margarin vagy vaj, a búzadara, amiből az anya a tejbegriszt készíti, tej és keserű mandula aroma. Hogy miért szeretem ezt a süteményt? Nem azért, mert könnyű elkészíteni, nem azért, mert nagyon finom, hanem mert zöld színű. És akkor lássunk is neki.
Mire lesz hozzá szükségünk? Első lépésként, mielőtt a süteményt elkészítitek, vegyétek ki a margarint vagy a vajat a hűtőből, azért, hogy egy picit megpuhuljon és könnyen gyúrható legyen. 6 deka margarinra vagy vajra lesz szükségünk. Ennek a lemérésében segít a csomagoláson található kis jelölés. Ezen kívül szükségünk lesz még 10 deka darált háztartási kekszre, ezt így lehet kapni a boltokban. Ha nincs otthon mérlegetek, vagy anya még nem mutatta meg, hogy kell használni, akkor vegyetek egy evőkanalat, és 10 darab ilyen púpos evőkanál kekszet kell kimérni az zacskóból. Nagyon fontos, hogy púpos legyen, tehát nem szabad így lerázni. Jó? A következő hozzávaló az 15 deka porcukor, ez körülbelül 12 púpos evőkanál porcukort jelent, 7 deka búzadara, ez 5 púpos evőkanál búzadara, 3 evőkanalat a tejből ki kell mérni, és szükség lesz keserű mandula aromára, amit a kisebb boltokban nem biztos, hogy megtaláltok, de a nagyobb üzletekben és szupermarketekben biztos, hogy be tudtok szerezni, és ez az a titkos hozzávaló, amitől zöld lesz a sütemény. Csak annyi a dolgunk, hogy ezt összekeverjük, golyókat formázunk belőle, lehűtsük, és jó ízűen elfogyasszuk. Néhány perc gyúrás után elkészül a masszánk, ami így néz ki. Ezután csak annyi a dolgunk, hogy egy diónyi nagyságú mennyiséget letépünk a tésztából, és gombóccá gyúrjuk. Ha esetleg nem akar a kis gombócunk összeállni, megtehetjük azt, hogy még egy evőkanál tejet a masszához adunk, és akkor már biztosan sikeres lesz a süti készítésünk. Ha valaki nem tud beszerezni keserű mandula aromát, megteheti, hogy zöld ételfestéket vásárol, és abból tesz a masszába egy keveset, amiből szintén zöld színű lesz a süteményünk, csak nem lesz marcipánízű. A golyók formálását addig folytatjuk, amíg tart a tésztánk. Amikor elkészültek a golyók, tegyük 1 órára hűtőbe. Ha ez az 1 óra letelt, és valaki szeretne még csoki ízt belecsempészni az édességbe, akkor a lehűlt csoki golyókat dobjuk kakaóporba, forgassuk meg benne, és már is elkészült a csoki ízzel gazdagított marcipángolyónk. A sütik elkészítéséhez sok sikert, az elfogyasztásához jó étvágyat kívánunk! Reméljük, kipróbáljátok mind a 3 sütit, amit ha egy tálra rendeztek, akkor az az ünnepi asztal dísze is lehet. Békés, boldog ünnepeket kívánunk! Sziasztok!